és a kitték, és édesük. Hát most tessen. Letisztítja. Inkább most. Ez a szemertér. Letisztítja. Kitisztítja. Pötyöröm. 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 Azt mondták, hogy smink után nem sírhatok. Ügyes. Mondom, akkor most gyorsan kisírok mindent. Ezeket a sorokat olvasva már izgatottan készülünk, hogy az egy ideje járt közös utunkat megpecsételjük a családunk és barátaink előtt. Készülődök, csinosodok, de tudom, hogy neked smink nélkül és felkötött hajjal tetszem a legjobban, ahogy megismertél. 3 év alatt nagyon sokat változtam, fejlődtem melletted, tanultam tőled. Mondhatjuk, hogy jó hatással vagy rám, mosolyog csak. Melletted vagyok önmagam igazán, és te így fogadsz el és szeretsz, hisz itt vagyunk a nagy napunkon. Jól meggondoltad? Mert én igen. Szeretem benned, hogy a rossz napjaimon is arra törekedsz, hogy megnevettess, jó kedvet eríts. Ilyen bolondosan szeretlek. Szerintem tudod mi, avagy ki a legnagyobb ajándék, amit tőled kaptam, a kislányunk, Babszem. Sokszor mondtam, és mondani is fogom, hogy hálás vagyok érte, s érted is. Gondoltam, hogy nagyszerű apa leszel, de amit látok, hogy teszel értünk, az felülmúl mindent. Kijelenthetem, hogy nagyszerű apa vagy. Fogadom, hogy csak a jóra tanítom a gyerekeinket, egy kis csibészséggel megspékelve. Ígérem, hogy néha napján hétvégére behűtöm a sörödet, nehogy battát köpj. Ígérem, hogy továbbra is jó fokhagymáson és hagymáson készítem az ételeket, hogy a szellemüket elriasztok. Ígérem, hogy jó anya és ezentúl feleség leszek. Egy életen át szeretnék veled élni, örömöt és bánatot együtt elviselni. Két oldaldú szív, neke világon könnyebb, nehézséget leküzdeni, nem ismerve könnyed. Húzzuk fel a táncos cipőt, és bulizzunk egy hatalmasat. Mert a lehetőség az vágyat. Nagyon szeretném.